Kezdhetjük? A masszázsfotel hosszú távú befektetés a lelki és testi jólétbe, különösen azok számára, akik napi stressznek vagy fizikai megterhelésnek vannak kitéve. A Comoder masszázsfotelek széles választéka lehetőséget biztosít arra, hogy a felhasználók otthon élvezhessék a professzionális masszázs élményét, ráadásul jelentősen csökkenti a folytonos masszőrhöz járás kiadásait. A masszázsfotelek rendszeres használata javítja a vérkeringést, enyhíti a stresszt, hozzájárul a pihentető alváshoz, ami pozitívan befolyásolja a mentális és testi egészséget. A prémium modellek kifejezetten testre szabott élményt nyújtanak, így hosszú távon megtérülhetnek, hiszen számos egészségügyi előnyt biztosítanak a felhasználóknak. Emellett a masszázsfotel csökkenti az izomfájdalmakat és segíthet a gyógyulásban is, ami különösen hasznos lehet mozgásszervi problémákkal küzdők számára. Receptre írnám fel mindenkinek, jobb, ha eljössz a bemutató termünkbe és kipróbálod. Megtalálsz minket Budapesten, Szegeden és most már Győrben is.